elkezdenénk lassan, azt hiszem a technikai beállás a részünkről megtörtént, és a kedves hölgy előadóink is megérkeztek. Ahogy ezt beharangoztuk, a mai napi meetup az egy történelmi meetup, ugyanis az elmúlt hat évben körülbelül 350-360 előadást hallhattatok, vagy hallhatott a mi kis népes közönségünk, és a 360 előadóból kevesebb, mint 10 hölgy volt előadó nálunk. Tehát ez kevesebb, mint 5%, körülbelül 3%-nak felel meg, úgyhogy a mai napi ez tényleg egy történelmi esemény, hogy most a pódiumon, a nem létező pódiumon csak a hölgyek fognak állni, és ők fognak beszélni érdekes és izgalmas projektekről, hogy ők hogyan is élték meg ebben az erősen maszkulin világban ezeket a projekteket, és hogyan dolgoztak velünk együtt. A nőnap, nemzetközi nőnapra közeledtére való tekintettel mi itt szeretnénk tisztelegni a hölgyek előtt, és itt szeretnénk megbecsülni az ő munkájukat, és hogy itt vannak velünk együtt. Ez nagyon fontos, és ennek is köszönhető ez a cover page, amit itt láthattok kivetítve. Nem tudom, hogy mennyien tudjátok, de valójában a Nemzetközi Nőnap az egy munkásmozgalomból ered, az 1800-as évek végén munkásmozgalomból indult, amikor is a nők még nem szavazhattak, és az emancipáció az még nem nagyon létezett, és innen ered a nőnap is. Majd a Magyarországon a rendszerváltás követően a nők már nem felvonulnak, hanem a férfiak virágot adnak nekik, és így próbálják meg tiszteletüket és megbecsülésüket kifejezni. A mai napon sajnos nem 5 hölgy előadónk lesz, hanem 4, mert az egyik hölgy előadónkat a munka súlya is levette a lábáról, megkapta az influenzát, úgyhogy ő nem tud itt lenni, de reméljük, hogy azért a maradék 4 hölgy előadónkat a kellő tisztelettel és megbecsüléssel fogjátok majd fogadni. Még egy ügyrendi bejelentés, hogy a meetup bővült, a szervezőgárdánk bővült. Huszák Péter kollega volt az, akinek a hathatós munkája eredményeként létrejött a mai nőnapi meetup, úgyhogy a Péter kollégámmal együtt fogunk ma konferálni, és mivel a többiek jelezték, hogy egy csomó időt elbeszéltem, úgyhogy el is kezdenénk a mai nőnapi különkiadást. Szabó Adriennel kezdenénk, aki a MTH Statiból érkezett, és egy érdekes adatbányászati projektet hozott számunkra. Adrien, köszönjük szépen, hogy elfogadtad a megkérésünket, és tiéd a szó. Én is köszönöm. Sziasztok! Szabó Adrien vagyok, az MTH Statiban dolgozom az adatbányászati és keresés csoportban, mert több mint 5 évet. Röviden bemutatnám ezt a feladatot, illetve a versenyt, amit indultunk, tavaly már negyedik alkalommal. Ez egy nemzetközi vizualizációs verseny, ami évről évre egyre népszerűbb. Idén már 22 országból érkeztek megküldések. És ennek az évben különleges témája volt a Big Data, mint eléggé kézre állítunk. Ez azt jelenti, hogy még időrajtos adatokat a szervezők, ami egy kiszerűen egyszerűsített logadat volt, egy eléggé szempontos hálózatból. Majdnem 1 millió számítógépről beszélünk. És az volt a feladat, hogy ebben anomáliákat keresünk, vagyis olyan eseményeket, amik gyanúsak vagy furcsa. Tehát az adat tulajdonképpen 5 dimenziós volt, ezt már nem egyszerű egyszerre megjeleníteni, ezért úgy gondoltuk, hogy a felhasználónak egy olyan eszközt adunk a kezébe, amivel üdöntheti a működésről szeretne látni. Ennek a feladatnak egy tipikus adatbányászati megoldása ez az OLAP, vagyis Online Analytical Processing, aminek az a lényege, hogy több dimenziós aggregáló típusú lekérdezéseket gyorsan tudjunk megválaszolni. Szerver-kliens architektúrát képzeltünk el mögé, és törekedtünk arra, hogy teljesen elférjen a szerver memóriájában, hogy interaktív felületet tudjunk nyújtani. Mi a processzor magat használtunk, és teljesen is a szerver magában. És még néhány trükkre azért szükség volt, hogy még hatékonyabbak tudjunk lenni. Az eredetileg 4 gigabyte adatot kicsit még összetömörítettük. Egyrészt az időben nem változó értékeket kiemeltük külön dimenzióba, például a számítógépek nyomozottak, ezért a koordinátákat rögtön így megúszhattuk, illetve elég volt egy azonosítóval egyszerű számmal azonosítani őket.
a hosszabb értékeket is kiemeltük, és végül hát jába fejlesztőknek mondhat ez valamit, hogy az egyszerű intitömbök sokkal kisebb helyet foglalnak, mint hogyha objektumok listáját elvonjuk, de persze az arra is szükség volt, hogy tudtuk, hogy az adat X méretű. És így összesen 8-szoros javulást értünk el, a fél gigabájtnyi helyet foglalná csak az adat memóriában, és így akár egy laptopon is lehet demózni vele. Hát ez lett a grafikus felületünk a végén, most nincs idő végigmenni a részeink, de azért látszik, hogy vannak rajta gombok, vagy csúszkák, vagy mindenféle dolgok. Most ennek a nehézsége az volt, hogy az idő rövidségekkel párhuzamosan fejlesztettük a szerverrel, tehát nem volt előre egy tervünk, hogy hogy fog majd kinézni a kliens, de közben folyamatosan használatónak kellett lennie, hogy néhány csapatunkhoz be magát a feladatot próbálja megoldani, megtalálni az anomáliákat. Itt látható például egy anomália, az olasz panelünkről. És hát ami ez a két dolog nagyon segítette azt, hogy a kliensünk az folyamatosan működőképes legyen és mégis rugalmas. Az egyik ez a mid layout, aminek a grid-based layout részét használtuk főleg. Nekünk nagyon sokat segített, hogy egy fixrácsban tudtuk elképzelni a grafikus felületnek a részét, és nem volt így tologatni, átrendezgetni őket. És tényleg az utolsó pillanatban is be tudtunk még szólni a számokat, vagy checkboxokat. A másik ilyen eszköz pedig a Mingroup volt, ami egy minimalista dependency injection keret. És hát a hasonló egyéb eszközöktől eltérően ez képes volt arra, amire itt szükségünk volt, hogy körkörös függőségeket is kezelni tud. Ebből következik, hogy például jobban dolgozunk, tehát fektorúként nem tud működni. De nagyon hatékonyan megoldotta azt a problémákat, hogy a bonyolult kliens és az MVC miatt a modellek, a vük és a kontrollerek elég bonyolult hálózatot alkottak, és ezt valahogy muszájban kezelni. És ami az is tetszett még ebben a Mingroupban, hogy nem kell külső konfigurációs fel, hanem akkorban egy helyen minden elkezdhető. Hát ennyi lett volna, köszönöm a figyelmet, még van azt hiszem, hogy fél percem, úgyhogy hát ez volt a csapatunk, és akkor még azt emelni ki, hogy csak open source és saját fejlesztésű kódokat használtunk, és nem sikerült volna ez a fejlesztési erőidő alatt, hogyha nem használjuk az extrém programming eszközeit. Úgyhogy ez egy nagyon extrém örömény. Kérdések és válaszok. Mennyi időt fogod erre a feladatra? Körülbelül kellett el versenyt? Igen, tehát az volt a kérdés, hogy mennyi időnk volt erre. De a feladat kiírás, hogyha nem hiszem, ilyen március-április körül jött ki, és júliusban kellett beadni. De nem kezdtem dolgozni rajta, amikor kijött a feladat, mert már szóltak egyéb projektjeink is, úgyhogy egy olyan másfél hónap volt a fejlesztési idő. Na, azt mondjuk kérdezni, hogy mutattál egy anomáliát, és hogy az mi volt, annak valami értelmezése van-e? Igen, az a kérdés, hogy az anomália az mi volt, amit itt láthattuk az ábrán. Hát itt az egyes oszlopok azok egyes régiók, ebben a fiktív világban, ahol ezek a számítógépek vannak, és a szélső oszlopban, ez a 25-ös régióban volt egy blackout. A felső oszlop az éppen nem működő számítógépeket jelzi, és látszik, hogy ott egy nagy kuk van, az egyéb állapotban lévő számítógépek pedig hiányoznak. Azt hiszem, az egy ritán van. Kérdés esetleg? Hogy a memória optimalizálásnak az volt az oka, hogy a kérdés az volt, hogy memória optimalizálásnak az volt az oka, hogy budgetból nem lehetett megoldani. Hát nem ez volt az oka, igazából voltak elég erős szervereink. Egyszerűen csak kihívás miatt. De hát úgy tűnik, hogy a vizualizációs szakmában meg
Hogyha arra gondolom, hogy ezt tényleg interaktívan kell megérteni, akkor már ez nem mondom, hogy a triviális forma.